Miért estem el a BMW M1000 XR-rel? Ennek az oka már a tavalyi tesztek, tavalyi szezonnak az év végén gyökeredzik, ugyanis hoztam egy döntést, és ezt a döntést szívtam meg az idei évben, ugyanis a tavalyi évben eldöntöttem, hogy az idei évtől a tesztek forgatása az nem úgy fog történni, mint eddig, befejezem az állatkodást, befejezem a folyamatos állandó száguldozást, mert meg akarom előzni a bajt, és nem akarom, hogy egyszer történjen valami. Az elmúlt években rengeteg 100 és 200 lóerő körüli motornak a tesztjét végeztem el, és aki ismer, az szerintem nem lepődik meg azon, hogy én folyamatosan trepnigázó járok a motorokkal, mert próbálom kideríteni azt, hogy a motornak milyen futómű, milyen fék, milyen kanyarodás és más egyéb tulajdonságai vannak. Emellett szeretem a gyorsulást, szeretem az agresszivitást, szeretem az agresszív motorkezelést, szeretem az agresszív motorokat, mert valahogy nekem ez okoz adrenalint, viszont azt gondoltam, hogy én az idei évben, mivel rengeteg más fontos dolog is történik az életemben, ezért el kell indulnom valamilyen szinten oda, hogy sokkal jobban vigyázok magamra. Eddig is vigyáztam magamra. A tesztek alatt folyamatosan bejártuk az útvonalakat, mindig olyan helyszíneket választottunk, ahol nem kellett autók között cikázni, ahol tiszta volt az út, megvártuk azt, amíg a hőmérséklet jó lesz, tehát nem márciusban forgattuk a teszteket, hanem júniustól kezdtük el elkészíteni az anyagokat, tehát a lehető legideálisabb körülmények között forgattam mindig a tesztet tapasztalt kollégákkal, hogy a lehető legstabilabban menjen minden, és nem is történt baj egészen mostanáig. Tehát a lényeg az, hogy én azt mondtam, hogy az idei évben nem minden egyes vágóképen kell nekem 100%-ot teljesítenem, lesznek majd így is gyorsabb képeink, de nem kell minden egyes vágóképen nekem a VB címet megszereznem, hanem csináljuk egy szép vágóképet. A teszteket idézőjelesen felhígítom a különböző vicces történetekkel, sztorikkal, ellátogatok valahova, tehát nézhető anyagokat próbálok gyártani, és nem biztos, hogy minden áron én nekem MotoGP pilótának kell lennem az utcán. Nagyon sokan feltették nekem a kérdést az eddig megjelent posztok alatt, hogy miért kapcsoltam ki a kipörgésgátlót. A kipörgésgátlót azért szoktam kikapcsolni, mert a legtöbb motornál akadályoz az egykerekezést. Én ahhoz, hogy jó anyagot gyártsak, ahhoz prezentálnom kell egy motornak az erejét, hogy hol, mikor, milyen fordulaton emeli fel az első kereket, kanyarból kifele tudjak úgy kigyorsítani, hogy az látványos legyen, mert ilyen világot élünk, hogy vannak olyan tesztelők, akik egy parkolóban leforgatják egy álló motor mellett a teszteknek a 90, vagy a videóanyag 95%-át. Én valahogy nem akarok ebbe az irányba elmenni. A motor az egy motor, motortesztet úgy lehet csinálni, hogy az ember azt valóban kipróbálja, hogy az a gép mit tud. Az, hogy egy motornak kipróbáljam az egyharmadát vagy felét mit tud, abból nem lehet tesztet csinálni, csak kamut. Én meg kamut nem akarok gyártani. Ez az egyik oka annak, hogy én a kipörgésgátlót mindig ki szoktam kapcsolni a tesztmotorokon. A másik oka az, hogy én sokkal többet motoroztam az életemben kipörgésgátló nélküli motorokkal, akár 180-200 eurós motorokkal, mint kipörgésgátlós gépekkel, és nem akartam elveszíteni azt a fajta érzéket, hogy mi az, amikor húzod és a gázreakció alapján érzed, hogy a motornak a hátulja mocorog, és nem akartam az elektronikára bízni, hogy ez az érzésem, ez az érzetem, ha már több évet és több évtizedet tettem bele, ez egyszerűen elkopjon. Sokan a szememre vetették azt, hogy túlhúztam a gázt. A kérdésem az volt feléjük, hogy miért húztam túl a gázt, és eddig miért nem. Az elmúlt években is csináltam rendkívül erős motorokkal, kanyargós úton különböző teszteket, és akkor sem kíméltem a gázkart. Nézzetek meg egy-két részletet, és gondolkodjatok el azon, hogy vajon ezeken a teszteken miért nem történt megcsusszanás.
És a legnagyobb érdekesség és legnagyobb kérdés az, hogy az ugyanilyen motorblokkal szerelt BMW M1000R, ami tavaly volt nálam, sokkal állatabbul mentem vele, sokkal agresszívebb gázkezeléssel mentem vele, és mégsem történt egy megcsusszanás, mint az M1000 XR-rel. Pedig a blokk tök ugyanaz. Mielőtt belemennénk nagyon a részletekbe, meg kell értetnem egy csomó emberrel azt, hogy megy egy forgatás. Amit kiraktam az M1000 XR-ről esés videót, hogy látnak egy nyersanyagot, és sokan felhőköltek azon, hogy én néha megelőzöm a kamerás motort. Egy forgatásnak a nyersanyaga mindig így néz ki. Soha nem vállaljuk túl magunkat, mert egyszerűen megbeszélt koreográfia alapján motorozunk. A kamerás motoros Kántor Zozi barátom, ő évek óta együtt dolgozunk, és ő tökéletesen tudja azt, előre megbeszélünk mindig mindent, de ha nem beszéljük meg is, már van annyi rutinunk, hogy ő mindig a rossz íven megy, azért, hogy én a képeken mindig a jó íven tudjak megjelenni. Ő mindig tudja azt, sőt, nekem kézelekkel jelez, indexel, hogy mikor van az, amikor ő már belát egy szakaszt, amit esetleg én nem, és én mellé mehetek nyugodtan, mert esetleg nem jön senki, vagy ha nem megyünk olyan tempóval, akkor is kikerülöm őt, amikor van szembejövő forgalom, mert csak a saját sávunkat használjuk. Tehát sem őt, sem magamat nem szoktam veszélyeztetni ezeken a forgatásokon. Most persze meglepődtek emberek, mert láttak egy nyersanyagot, de elárulom nektek, hogy ez a leglájtosabb nyersanyagunk volt, amit az elmúlt években gyártottunk. Ami általában a nézőkhöz eljut, az ezekből a nyersanyagból 7-8-10-15 perces részletekből kivágott 3x4x5 másodperces rész, ahol csak annyi látszik, hogy jön egy motor és így elmegy. És eddig úgy látszik, ebből nem szűrték le egyébként, hogy ezek a videók, ezek így készülnek el. Kérdés volt, hogy milyen guminyomással mentem. Ugye, amikor nálam volt a motor bejáratosan, akkor rendkívüli módon túl volt fújva az elej hátulja, 2.9 volt, és leengedtem akkor 2.2-2.3-ra elől-hátul. Jeleztem is nekik, hogy a motor hisztizik amiatt, hogy túl alacsony a guminyomás, de nem alacsony a guminyomás, mert egy ilyen agresszív motornak ez a normális guminyomás, hogy tudjon terülni a gumi és tudjon tapadni, itt ez a max guminyomás, az nem egy 300 kilós túramotor, ide nem kellenek ilyen nagy guminyomások. Ennek ellenére, amikor átvettem a tesztre a motort, megint 2,6-ra volt beállítva, de mivel ahogy az elején említettem, én azt mondtam, hogy most nem feltétlenül mindig a 100%-os száguldozás lesz a cél, úgy voltam vele, hogy mentem már 2,6, meg 2,7, meg 2,8-as guminyomással is motorokkal, mivel nem fogunk gyorsan menni, nem fog gondot okozni a guminyomás. Mitől jöhet létre egy hátsó gumitapadásvesztés? Természetesen a gázreakciótól, a túl mélyre döntéstől, a tapadási miatt hideg gumitól, koszos aszfalttól, és egy csomó olyan indoka van, hogy mi az, amikor a motor azt mondja, hogy, vagy a gumi, hogy ezt már nem tudja tolerálni, és elengedi a tapadást, és megcsusszan. Vissza fog erre térni. Hogy kilövi be ezeknek a motoroknak a keréknyomását, mert melegen megmértük, hát az ifával nem megy ennyi. 3,5 bár volt hátul. Én meg csodálkoztam, hogy ki akar esni a motor alattam kanyarba 50-rel, hogy 50 km/h, hogy mikor rányulok negyedikbe, és egy kicsit fehérebb aszfaltnál, rányultam a gázra, és hoppá, így már felejtette el, és el a hátulját. Tapadás az nuku. Leengedtem most 2-2-re, hogy valami azért mégiscsak legyen, tudjon terülni a gumi. Az ilyen motoroknak, az ilyen gumiánál a gyári érték a gumira, vagy a motornak a kezelő könyvében megadva 2,9 bár. Hogy? Még melegen is sok, mert melegen nyáron mondjuk jön az a jó idő, 2-1 bőven elég hátra melegen. Hogyha sportosan közlekedsz, hogy tudjon terülni a gumi, legyen tapadása. 3,5 volt ebben melegen szerintetek. Jobb, így.
A kacsa, ami meg van tömve, ért, az nem fér bele több, de azért még beleteszünk még egy kis levegőt, rohadjon már, meg férjen bele, mert túl sok van itt kint. Valakik azt mondták, hogy milyen óriási szerencsém volt, hogy nem ütött el valami. Valóban így van, de azt tudnotok kell, hogy én amikor abból a kanyarból kijöttem, mielőtt még az irányát módosítottam a kanyar kifele menő résznek, akkor én már beláttam a következő szakaszt, és pont azért kezdtem el kigyorsítani, mert nem jött senki. Tehát nem csak a szerencsé múlott az, hogy pont nem estem egy autó alá, hanem azért, mert láttam a következő szakaszon, hogy ott nem érkezik semmi, és pont ezért kezdtem egy kigyorsítást. Jogosan merül fel a kérdés, hogyha én a saját elmondásom szerint ilyen hatalmas tapasztalattal rendelkező motoros vagyok, aki ennyi 200 lóerős motorral ment, meg már tavaly az M1000R-rel is, akkor most miért történt meg velem a probléma? És úgy képzeljétek el, hogy abból a szempontból nem volt szerencsém, hogy a Kántor Zozi kamerás barátom az a teszt előtti este átküldött nekem egy videót. Van egy olyan cég Amerikában, akit úgy hívnak, hogy Brand Tuning, és ők szoftveres módosításokkal foglalkoznak, az EQ-ban lévő nyomaték görbéket módosítják egy csomó motoron, többek között BMW-n is, és átküldött nekem egy linket, hogy nézzem meg, hogy az M1000XR-nek a fékpadi mérésén mit mondott a Brand Tuningnak a szakembere. És én úgy voltam vele, hogy én annyi fékpados mérést láttam már, hogy minek nézzem meg most. Az 1000. fékpad mérés megnézem, tutultatják a motort, mindegyik kb. Ugyanazt tudja, és igazából engem nem érdekel, hogy mit tud egy fékpadon egy motor, mert engem az érdekel, mit tud az aszfalton. Nem tudom, hogy segített volna az a fontos információ, ami ebben a videóban elhangzott, hogy esetlegesen készüljek arra, hogy a BMW ennél a motornál egy olyan szoftveres megoldást alkalmazott, ami jelentősen eltér az eddigi összes nagyon bikaerős motortól. Ez pedig nem más, mint az, hogy a BMW valamilyen oknál fogva csak a 2-es sebességfokozatnál legyengítette a motort extrém módon olyan 6-7 ezeres fordulatig, de olyan szinten, hogy szinte alig van gázreakció. A motoron húzod a gázt, és úgy érzed, hogy nem is akar menni, ebben nem 200 óra van ebbe a motorban, hanem csak 100. Állítólag valaki azt írta, hogy lehet, hogy a környezetvédelmi előírások miatt egy ilyen sebességtartományban, amikor a motor megy ilyen 50 és 80 km/h között kettesbe, hogy akkor ne pöfögjön ki a de sok káros anyagot. Állítólag nem vagyok biztos az információban, de ezt is olvastam. Viszont ennek a megoldásnak az a hátulütője, hogy amikor eléri azt a fajta fordulatot, amikor azt mondja a gyár, hogy itt már visszaadjuk a kakaót, az azt jelenti, hogy ugyanolyan gázállásra gyakorlatilag 3-4 vagy 5-ször több motorerő jelenik meg a hátsó keréken 10 másodpercek alatt. Nézzétek meg a Brand Tuning erről készített videóját, ahol 2-es sebességfokozatban alapjárati fordulatról lecsutkázza a gázt az ember, nézzétek a jobb kezét, majd hallgassátok a motor fordulatát, ahogy megy föl a motor fordulata, majd eléri azt, ahol az BMW visszadta az erőt, és a motorfordulat itt csinál, hogy vúcs. A motor akkor, amikor megérkezik az erő, szinte letépi magát a fékpadról. Nézzétek! So as you can hear, there's like no power, and then the power just comes on, like just lays on the bike, which in my opinion, at a track that's a little bit dangerous, the power just pours on. And we're talking almost a 60 wheel horsepower difference between our run that's more linear, of course, and then of course the stock baseline run, which is red, and our, of course, tuned run is blue. We're making power over everywhere. That's almost 60 wheel right there, just for the second gear. Azt mondja a szakember is, hogy little bit dangerous. Hát az nem little bit, hanem very, very dangerous ez a fajta megoldás. És nézzétek meg, hogy megmutatja nekünk a 2-es sebességfokozatban a nyomaték görbét, hogy ők hogy javítják ki, mert már volt ügyfélpanasz náluk, hogy kezelhetetlen a motor 2-es sebességfokozatban, és ahogy a piros vonalat nézitek, a gyári görbét mutatja a piros nyíl, hogy 7000-es fordulatnál ez a motor 66 lóerőt ad le, és a Brand Tuningnak a kiegyenesített kék vonal nyilánál, tehát 7000-es fordulatnál egyébként az ő megoldásukkal közel 50 lóerővel erősebb a motor, de mégis az van, hogy 1000 fordulatról 1000 fordulatra mindig ugyanazt a gázreakciót eredményezi, nem lesz olyan, hogy húzod a gázt, és egyszer csak nem az jön, hogy 10 lóerőt emelkedik 1000 fordulatról 1000 fordulatra, a következőnő meg már 40-et 1000 fordulatról 1000 fordulatra, mert itt ugyanis azt látható ezen a görbén, hogy 7000-es fordulattól egészen 9000 fölötti fordulatig, tehát egy 2500-2700 fordulat alatt körülbelül olyan 3-4-5-ször olyan intenzitású erő jön ki. Tehát az elesésemnek igazából az utolsó nüanszi technikai oka az volt, hogy én úgy kezeltem ezt a motort, mint az összes többi eddigit, azt feltételezve, hogy a nyomaték görbéje annyira egyenes, hogy folyamatosan, amikor húzom a gázt, ugyanolyan erőt fogok mindig kapni, vagy legalábbis hasonlót.
És mivel semmilyen más motornál ezt a megoldást semmilyen gyártó nem alkalmazza ennyire drasztikusan, ezért lehetetlen volt, hogy én erre számítsak. Semmit nem csináltam máshogy, mint az eddigi 200 lóerős kipörgésgátló nélküli motorokon, rányúltam a gázra, megmozdítottam, elérte azt a fajta fordulatot, és onnantól kezdve úgy kikatapultálta a hátulját, hogy azt se tudtam, hogy mi történik. Ami nem csak számomra, hanem mások számára is érthetetlen, hogy miért ennyire drasztikus a megoldás. Más motoroknál, light-osabban, például a Gen 2-es XR BMW-nél is érezhető az, hogy 8000-től van egy ilyen kis segberugás, de nem ennyire drasztikus, brutális, hogy egyszerűen kikatapultál a motornak a hátulja. Természetesen, akik megint azt mondják, hogy de a kipörgésgátló ezért van. Nehéz ilyenkor utólag megítélni, de azt tudnod kell, hogy egy kipörgésgátló az mindig úgy működik, hogy csak akkor tud aktiválódni, amikor a motor már megcsusszant. Ha én nem 40 centit csúsztatom meg ennek a motornak a hátulját véletlenül, nem szándékosan, hanem bekapcsolt kipörgésgátlóval 10 vagy 15 centit, az már olyan mértékű megcsusszanás, hogy ott sem tudod már a kanyart azon az íven folytatni, ahol elkezdted vagy befejezni, mert önkéntlenül is belállítasz a motorba. Tehát, hogyha egy bekapcsolt kipörgésgátlóval mentem volna, akkor sem biztos, hogy az úton tudtam volna tartani a motort, vagy legalábbis necces lett volna a szitu, mert megközelítem az útpatkát. Persze természetesen kisebb lehetett volna akár, de ezt sose tudjuk, mert a volna az volna, lehet, hogy neki mentem volna egy fának, ahogy levezetem a motort az útról. Többen leírták egyébként, hogy mi lett volna a teendőm, miért engedtem el a gázt, miért nem drifteltem végig a kanyart, miért húztam az első féket. Nem húztam az első féket, minden egyes alkalommal a motorozásnak nálam az alapja az, hogy kuplungkar és fékkar készenlétben mindig rajta tartom az ujjaimat, egyet vagy kettőt a kuplung és fékkaron, megspórolva ezzel annyi időt, hogy nem kell oda nyúlnom, hogyha szükségem van rá. Valakik ezt annak vették, hogy én kigyorsítás közben húztam az első féket. Valakik látták azt, hogy én amikor a highside történt, akkor belehúztam az első fékbe. Valakik azt kérdezték, hogy miért nem fogtam meg drifttel ezt az egészet. Amikor motorral driftelsz, akkor egyébként teljesen más testpozíciót veszel föl, és akkor számít az ekkora fajta kitörése, ahogy a stuntosok csinálják a driftelés részt, akkor ő tökéletesen tudja, hogy a motor milyen mértékben mekkorára fog megindulni. Amikor az utcán mész és ledöntöd a motort, akkor nem olyan testpozícióban vagy, hogy meg tud fogni egy motornak a driftelését, amire nem is számítasz. Hogy várja el tőlem valaki, hogy én egy 40 centis, tized másodpercek alatt történő megcsúszást megfogjak, amikor mondjuk egy MotoGP pilóta sem tudja ezt megcsinálni úgy, hogy tele vannak elektronikával a motorok. Tele vannak kipörgésgátlóval, és mégis megcsinálják azt, nem tudom, láttátok-e a legutóbbi MotoGP futamot, Rinsnek eltört a csuklója meg a lába, és kb. 90 km/h-nál a célegyenes utáni első jobbos kanyarban rányult a gázra, és azonnal ledobta a motort, mert valamiért nem tudta végig driftelni a kanyart. A highside ez egy olyan esésforma, amit egyetlen egy módon lehet megúszni, szerencsével. Nincs tudatos highside megfogás. Az olyan hirtelen történik, hogy ott már nincsen tudatos reakciód. Amikor a motor hátulja akár 10 centit, akár 40 centit katapultál és betapad, akkor te azon a motoron már nem vagy senki. Csak egy darab rongy, akit úgy rángat a motor és oda dob el, ahova akar. Amikor egy highside-nál a hátsó fele megcsúszik a motornak, betapad, és természetesen a rugó azonnal kirugózik, akkor téged kilő, mint egy katapult. És neked esélyed nincs, csak szállsz, mint egy győzelmi zászló, aztán ahogy földet érsz, úgy érsz földet. Sokan kérdezték tőlem, hogy megvédett volna-e egy légzsákos ruha vagy légzsákos mellény. Ezt nem lehet így megmondani. A légzsákos mellény azért nem védett volna meg, mert a legnagyobb ütést a vállamra kaptam. A vállamnak az ütése benyomta a felkaromat, a felkarom törte össze a bordáimat, és a vállnyomás törte össze a kulcsontomat, tehát egy teljes oldalirányú ütést kaptam, ahova nem véd a légzsákos mellény. Többen írták azt, hogy de már vannak olyan cuccok is, ami az egész vállat védi. Megint csak azt tudom mondani, az esés az mindig szerencse kérdése. Természetesen minél több védelmi berendezés van rajtad a ruhádban, annál nagyobb esélye lesz kevesebb sérülésed, de azt nem azt jelenti, hogy te mindig meg fogod úszni, megint csak a MotoGP-re fogok tudni visszautalni. Egy full légzsákos rendszerben motoroznak a pilóták, az egyik hétvégi highside-os esésesnek ugyanúgy eltört a kulcsontja, ugyanarra a szögre ugyanúgy esett rá, a légzsák összenyomható, nem tudta megvédeni a kulcsonttöréstől. Az, hogy engem megvédett volna egy légzsákos mellény, vagy egy komplett légzsákos ruha, ezt utólag nem lehet megmondani. Nagyon köszönöm azt a rengeteg érdeklődést, amiben kérdezitek, hogy mi van most velem, hogy vagyok. Hát a kórházból kijöttem olyan bő egy hét fekvés után, és hát itthon lábadozok, meg néha kimozdulok itthonról, elmegyek ilyen-olyan helyekre, ahol már tudok egy kicsit sétálgatni.
próbálgatni. Nem biztos, hogy az ország különböző pontján nem fogunk majd összefutni, mert igazából teljesen mindegy, hogy itthon nem csinálok semmit, vagy máshol nem csinálok semmit. Többen írták, hogy minél előbb pattanjak motorra. Most van az, amikor én hiszek az orvosoknak, és megvárom azt, amikor azt fogják mondani, hogy most már stabilan felülhetek motorra. Egész addig nem szeretnék felülni motorra, amíg nem leszek újra 100%-os állapotban. Per pillanat a bordáim el vannak törve, a bal hátamon az egyik, nem egyik, hanem olyan 3-4 borda, az V alakba befele áll a tüdőn felé. Minden lélegzetvételnél érzem azt, hogy egy kicsi szúrás van. Kaptam ezt a szívó-fújó eszközt. Most már kicsit rekordot döntöttem, mert itt kezdtem el egyébként a kórházba az első szívásomat, és most ott tartok, hogy fölszívom 4000 fölé, úgyhogy érzem is ilyenkor minden nagy levegővételnél, hogy azért feszül a szedcsontomról letörtek a bordák, oldalról letörtek az oldalirányú roppanás miatt a bordák, de most már annyira viselhető azért, hogy nem szedek fájdalomcsillapítókat, a kulcsontom az meg lett hegesztve, 3-4-5-6 darabra tört, beletettek egy óriási lemezt, amit majd egy év múlva fognak kivenni, és az biztos, hogy meg fogom várni a 100%-os gyógyulásomat. Mint láthatjátok, egyébként most 3 hete volt a baleset, próbálom magam minél előbb összekapni, természetesen jön egy csomó videótartalom, lehet, hogy megtúrom a régi Superbike-os időszaknak a tesztjeit, mert sokan keresték régen, amíg nem tudok teszteket gyártani, fölrakok majd régebbieket, olyanokat, amik nem jelentek még meg az interneten, csak régen lementek a tévébe, úgyhogy megállás ebből a szempontból nincs. Úgyhogy ennél többet nem tudok elmondani az esésemről. Természetesen nem akarom magamról lerázni a felelősséget, hogy a motor dobott le, és én meg csak nem csináltam semmit, mert én adtam a gázt, én fogtam a kormányt, csak most szembe jött velem egy olyan motor, amilyet még soha az életbe, vagy egy olyan drasztikus gázreakcióval rendelkezik, amilyet én még nem láttam. És innentől kezdve most sajnos az enyém lett a világon az első olyan tapasztalat, hogy milyen az, amikor 2-es sebességfokozatban hozzányúlsz a gázhoz egy kicsit, és eléri a 7000-es fordulatot. Visszatérve a videó elejére, tehát gyakorlatilag azt a részét is megszívtam, hogy hoztam azt a döntést, hogy én az idei évben nem fogok mindenáron száguldozni a motorokkal, lassabban megyek, kisebb sebességtartományban, kisebb fordulatszámokkal, úgyhogy ha ezzel a motorral nem úgy megyek, hanem úgy, ahogy szoktam, akkor rég a fölött a sebességtartomány fölött, illetve fordulatszámtartomány fölött megyek, ahol a drasztikusan belépő erő meglepett, ezért nem estem el tavaly az M1000R-rel, mert ugyanilyen karakterisztikájú beállítása van a 2-es sebességfokozatnak, annál a motornál is, csak ott nem 7000-es fordulatnál használtam a motort, hanem 9-10 ezer fordulat között 2-es sebességfokozatban, ahol viszont már megint kisimul a nyomaték görbe, és egyenletesen adja le az erőt. Úgyhogy igazából, amit leginkább megszívtam, az az, hogy azt mondtam, hogy innentől kezdve óvatosabb és lassabb leszek. Csak hogy ennél a motornál, ennél a fordulatszámtartománynál ez nem jött be. Rendelj kávét 20 000 forint felett, a megrendelésnél add meg a Dodor kuponkódot, és egy Dodor Show fémdobozos szemes kávét kapsz ajándékba. www.pacificcafé.hu